Eurépéi, Peti. Február 6. környéke. És miért akartok sorfot kötni? Longot szeretnénk erre, hogy hol Ja, kössük majd a longot. ja, ja. Lehet, hogy nem várnám el addig, srácok, mert ha balra elnéztek, akkor kurva nagy oldalazás volt itt ezen a részen. Ugye, így itt, így itt. Tehát körülbelül valahol itt keresnék én is valami beszállópontot. Azért mondtam, hogy valahol itt. Ezen a Jó. részen. Hát, itt is például, hogyha megnézzük, ez a kis fordít, hogy ja, azon már túl vagyunk. Jó, oké, akkor ezt adjuk. Tehát azt mondjátok praktikusan, hogy ezt a likviditást még esetleg kiviszi, de hogy ezt már nem. Szóval valahogy, Mondjuk. valahogy Hát, én szerintem már innen fordulni fog. most hol vagyunk. Uh-huh. Hát akkor legyen így. De Tehát de attól még ne. Várjál, Ez csak következő így volt. gyertyát még várt meg, hogy tényleg egyet még merre várok. megy. Mert még nincs visszafele gyertyád. Már itt nekem ez egy pont, ez egy kijelölnek tűnik, ahol vagyunk. Ez csak akkor kötheted be, hogyha kiderül, hogy alul az a völgy, az weak vagy strong. És ez mikor derül ki? Hát amikor lemegy oda, azt bejelölöd azt a sávot, mondjuk azt a gyertyát, ezen az idősíkon, min vagy 4 óráson, ez jó nagy, menj le legalább 1 órára, hogy lássuk, hogy mi. Mert ez így marha nagy OB lesz. Mondjuk én nem bánom. Úgy 1 órán kijelölöd, hogy Úgyse sok kötőség. nincs itt semmi. Ez a zöld gyertya az első, a nagy zöld gyertya az első, amit be tudsz kötni. Az. Az a szkop gyertya, nem? Arra mond. Ez. Az a szkop gyertya. Az az első, amire OB-t tudsz. Csak erre mondtam, hogy az majdnem ugyanakkor, mint a H4-be volt. Hát jó, de nem itt lépsz be, tehát most csak kijelölöd a Nem, sávot. nem. Hát most azt, nekem van erre egy halvány négyzetem, egy ilyen 20%-os halvány négyzetem, jobbra kiterjesztve, amit ráhúzok, és akkor alacsony idősíkon megnézem, hogy amikor Hát ha beérek a mezőbe, Uh-huh. csinál-e valami jellegzetes formációt. Ez egy 40%-os négyzet. Én a keretet teljesen el szoktam tüntetni, csak egy kitöltést tudok. Ott is volt egy jó likviditás kivétel, ami mindent kivett a múltban. Ezt nézzétek meg. Ezt itt. Ez sokkal jobbnak tűnik, mint ez a rész. Mert hogy ez kivette az előző? Hát ez itt volt egy épített likviditás, és gyakorlatilag még itt is volt egy duplaj, onnantól kezdve ez csak épült, és ez a gyertya, ez kivett mindent. Aha. Így tempoit így húzhatok? Én arra rámerném húzni. És most, hogyha beleszúrt abba a négyzetbe, tehát ez itt egy korrekciós mező gyakorlatilag. Ez. Magasabb idősíkon ez egy fordító gyertya. És amikor beleér ebbe a mezőbe, akkor keresem alacsony idősíkon. Menj vissza egy picit, mielőtt itt beleszúrt volna. Mit csinálják? Húzd vissza a vonalat. A replay-t. Jelölt ki ezt a korrekciós mezőt, ahol a likviditás kivétel van, azt az egész korrekciót egy
téglalappal jelölt ki. Csináljuk úgy, mintha élőbe próbálnánk ezt lekereskedni. Fogsz egy négyzetet, és akkor ezt a korrekciós mezőt így kijelölöd jobbra. Jó. Mehetünk? És akkor lemész egy picit kisebb idősíkra, megvárod, hogy beérjen ebbe a korrekciós mezőbe, és ott keresel beszáll. Hát, Még enged. Persze, hogy menj. de itt akkor milyen beszállt keresni? Most így Még, csinált most, egy most még likviditást, semmi. most kell Először keresni. ki kell keresni. Várjál. Megcsinálta a likviditás kivételt lent. Tehát itt megcsinált Ez. egy sweepet. Igen. Itt megcsinált egy sweepet felfelé. Most várjuk azt, hogy visszajöjjön ide. Megcsinálta a formációt, csinált egy entry. Ez Ezt egy szép elhúzhatom szabályos formáció. Kivett balról minden likviditást lefelé, utána kivett Elhúzhatom? minden likviditást felfelé, és most várjuk, hogy visszaérjen oda lentre. Most vagyunk formáción belül. És mindezt ugye a magasabb idősíknak a mezőjében tette. A magasabb idősík poly van ebben a sávban. Mondjátok? 10 másodperc szünetet kérek. Visszajöttem. Akkor nézzük. Még ezt nem kötöd be, megvárod, hogy visszatérjen, mert valószínűleg ezt ki akarja még swippelni lefelé. Most itt mindenki kötött egy longot, meg volt a likviditás kivétel, elindult az árfolyam felfelé, ilyenkor szokott csinálni egy hamis csokkot, elindul lefelé, és általában ilyenkor még egy swippel kiveszi azokat is, akik erre beszálltak, és akiknek ez alatt van a stopjuk, és nekünk az kell majd, az lesz, ami beszáll. Hát akkor csak mozdulunk. Igen. Nagyon sokszor nem jön vissza érte, az a kötés elmegy, de én azt pont el tudom engedni, pont ezzel inkább a biztos legyen. De azt ilyenkor miből tudod megállapítani, hogy valószínűleg még azt is kiszedi? Mert próbálok úgy gondolkodni, mint a bank. Aha. Nem biztos, de a formációnak ez a lényege, és én tartom magam a stratégiához. Hát ő már nem szedi ki. Megcsinált egy pár longos csokkot, bár még az is lehet. Mondjuk itt hagyott likviditást gazdagon. Mindegy, kiderül. Mert hogy ilyenkor Tettük még ott korábban. épít likviditást, és akkor azért jön vissza, nem? Igen. Soha nem szállok be úgy, hogy itt az order block, és akkor bekötöm és kész. Mindig megvárom, hogy egy formációt megcsináljon. Valamelyik entryt meg kell csinálni. Kell benne lenni swipnek, csoknak. Tehát úgy kell felépíteni. Ez már nem jön vissza. Akkor De nem most baj, így még mindig nem vesztettél egy forintot sem. Mint hogyha telehúzgálod order blokkkal az egészet, és nem lesz meg. Igen, nem jött vissza. Nem baj. Itt van a következő beszéd. hát az ott az úgy alkalmas dolog, amit mondtál. Hát szerintem az egy jó beszálló.
Volt egy szép likviditás kivétel. Sőt, nem is jó, mert itt van alatta egy gap. Úgyhogy ez nem lesz jó. Akkor viszont innen meg a gap aljától húznám a blokkot. Én. Jól látom, ugye, hogy ott van egy gap. Alig látom, olyan picike most ez a szar. De abba belenyúlt ott az a piroska. Az nem baj. De nem vette ki az egészet. Azt nem. Hát valahogy így. Na nézzük. Milyen időség ez? Mi ez? 2 óra? Aha. Honnan jön ez a 2 óra? Nekem tetszik, csak kíváncsi vagyok, hogy miért pont 2 óra. Biztos Feri hatás. Intuíció. Nem, hát 15 percesen ezt felengedtük, ezt nem csíptük meg, és akkor most igazából várunk valami visszatérést. Igen. Ennyi. Nincs mögötte. Mondjuk a 30 Vagy a perc, 2 óra másokat 8 órát én hozza. is szeretem. Hát a Feri stratégiáival, igen. Megcsinálta a longos csokkot. Ezt már meg. Hoppá, ezt most csak úgy érzést tettem be, de a távolság az ugyanaz. Itt van egy szép fordító, ugye? Ami És szkobis pirosat mondod a két zöld között? egyenlente. Az akármilyen más színű. Ez Mert az ugye key-levelnél van, ha visszanézel a chart. most leváltuk egy órásba. Na, 1 órásban még szebb. Itt van a key-leveled. Ott van a fordító gyertya. Itt van. És nézd meg, hogy az pont hozza ezt a szint. Tehát ha ez nem fogja meg az árfolyamot, akkor sem. Itt állakatok is egy portárt. Hát én biztos raknék. Hát akkor legyen úgy. Valamit tudjunk össze. Most kell lemenni ott alacsonyabb idősíkra, és megnézni, hogy le lehet-e finomítani ezt a beszállót. 5 percesen, vagy 15 percesen. Ami alapján beraktuk. Azt a fordító gyertyát meg kell nézni. Kisebb idősíkra. Azt. Szkob gyertyát. Illetve most szkob is. Hát, ja. Ó, nagyon-nagyon szép. Ott van egy még kisebb. Mondjuk, ha azt bekötötted volna, itt már bele is vett. Úgyhogy ez már most bukó, akkor maradunk itt. Viszont akkor leszűkíthetjük, hogy valahol itt ezen a részen kell keresni a beszállót. De ez alá még lehet, hogy beszpippel. Felezd meg ezt a négyzetet. Ha rákattintasz a tulajdonságaira, be tudsz rakni egy felezőt. A beállításra. Middle line.
Ott volt. Na, az legyen a OB-nk, ez. A felezőig. Mert itt vett bele kisebb idősíkon. Ez alá várjuk a sweepet. Nagyjából eddig. Rajzolj rá még egy OB-t. Ja nem, de a felsőbe. Ide. Oda. Így. Az alsó te húzd a felezőig. Úgy. Ez miatt. Látod, hogy miért? Mert ott belevett a 15 percesnek a blokkjába. Igen. Tehát maximum arra számíthatunk, hogy ha vissza is jön, akkor ez alá leszúr. Hát, ez most már elmenni látszik. Mit csinál? Elmenni látszik. Hát 15 percesbe. Jó lesz az. Na, Na hát most vagy kiüt, vagy belevesz. Menjünk, nem kell ezen stresszelni. Kiszvippelte az előzőt, úgy, ahogy vártuk, mehet fel. Longos, engedjet, hogy menj. Még, ott vagyunk. vagy, megmegyünk. Mennyi? 3,9-ünk volt. Meg 8,78. Tizenkettő 68-unk van. Egész este 12-ert csináltatok. Nem, mert mielőtt jöttél, átvettem Petitől. Ja, Egész este 11-et csináltunk. jó, van, rossz volt a piac. Hát így van. Na, És miért igazából álltuk egyébként- meg amúgy? Miért csak eddig? Igen, ez, hogy túl szerények voltunk. Mert hogy JPI, miért ne hagytam volna tovább? Tök jó. Gyakorlatilag itt is csinált egy longos csokot, kialakított magasabb csúcsot, magasabb aljat. Mehet a világ. Mhm. És akkor, hogyha ilyen szerények voltunk, akkor hogyan küzdjük le ezt a szerénységet? Tehát ugye volt egy beszállónk, megtaláltuk, beszálltuk, tök jó. Eltettük a pezetát, akkor most nem tudom megint más csinálni, mint várni, hogy legyen valami korrekció. Miért? Ott is rögtön itt van egy gyönyörű szép sweep, ott van egy gyönyörű szép beszálló, amire be lehetne lépni. Erre miért nem? Arra, igen. Hát az kivet minden likviditást előtt, az egy tökéletes beszálló. Milyen idősíkon vagyunk? 1 órás. 1 óra. Az kijelölöd, azt a kanócot, Így. vagy azt a hittempolyt, és akkor lemegyünk alacsonyabb idősíkra, megnézzük, hogy van-e azon a kanócon valami érdekes. 5 percesen nincs az ugyanolyan kanóc. Hát akkor ennyi. Szia Zsuzsi! Sziasztok! Na Hello. Veres, Hello. menj vissza 1 órára, aztán nézzük, hogy mi lesz velünk. Ezt nem bírod tovább szűkíteni, ebben ennyi van. Még 1 percre lemehetsz esetleg, ha tudja a trading. Nem.
Akkor hogy? Most még február. Hát talán. Nem, mert ki fog Nehéz. ugrani. El fog ugrani. Hogy jó lesz ez. De erre mondod, hogy ide még nem teszel order. Csak nézzük meg, Sweepre hogy igen. Hogyne, sweepre teszek? hát akkor Dehogy nem. Hát csak nem kötöm be. Tehát kijelölöm, bejelölöm, berajzolom, és megvárom alacsonyabb idősíkon, hogy mit csinál. Megvárok egy na most. alakzatot, egy formációt. Belevett? Hát nincsen Beleszólt. orderünk, de itt van a doboz, amivel kijelöltük. Na, nagyon jó. Akkor ezzel lehet, hogy tovább tudjuk szűkíteni. Ez nem sweep, ez likviditás, amit itt csinált. Tehát ezzel igazából sokkal beljebb nem vagyunk. Annyi, hogy a doboznak a tetejét lehúzhatod a likviditás aljára. Nagyon. Azt ott hiába fogod. Itt kell a golyóknál, középen, a középső golyó. Kis négyzetet közé. Így nyertünk azért egy pipet körülbelül. Az marad? Az nem jó. És akkor megvárunk. Most elvileg ki kellene vennie ezt a likviditást, és amikor kivette ezt a likviditást, az lesz a mi valid order blokkunk, akkor van meg a formáció. Meg volt a longos csok, ide kell egy sortos, ki kell, hogy vegye ezeket. És ha azt kivette, akkor kereshetünk azzal a gyertyával beszállót, amivel kiveszi ezt. Az biztos, hogy ki kell vegyem, mert ott annyi azonos aj van, meg annyi likviditást épít utána, ez nem létezik, hogy ez nem hiányzik a banknak az az apró pénz. Beindult valami. Nyomjad, messze vagyunk még a zónáktól, hagyj menni. Majd ha megközelíti. Menjünk át alacsonyabb idősíkra. Na, nézzük. Nyomhatod, amíg bele nem ér a zónába. Nincs még benne. 5 percen, mert hogyha belép, akkor nem lesz időt beszállót talán. Azt Na várjuk, hogy kiütötte az előző aljakat, nagyon jó. Most van jeled. Na, erre tudsz beszállni. Itt van. Megvan a beszálló. Ő. Kiszvippelte az. Hát még lehet, hogy nem szvippelte ki, de alatta. De Jó, alatta van. Oké. akkor ide, teszem az Igen, orderbe. arra. Ott van. Order van. Aha. Az már order. Igen. Még esetleg lemehet. Ja, nem tudsz lemenni. Mindegy. Talán. Ne kockáztas, ne ugorjon el innen. Ja, még világ, ez majd. Na, az a swip, az jó lehet. Belevett? Vár. Ki is ütött. Állj, nem baj, az jó nekünk, hogyha kiütötte. Van egy új beszállónk. Az még jobb. Ez a kanóc, amivel swippelt, ez a kanóc legyen a blokkunk. Sőt, csináljunk ide egy hidden point. Innen, ide.
Hát Nagyon. így. Az úgy tetszik. És akkor húz fel a tépét. Ja. Oké. Belevett? Aha. Szép. Most már nyomhatod, csokkot csinált, hagyd meg. Sőt, átmehetsz egy órásba. Ó, sima liba. Még 20. Ráteszünk? Hogy? Ezt Itt húzhatod. most, itt most csinált egy ilyet, erre még ráveszünk. Hát persze. Hát nézzek, hogy mekkora egy átlagos korrekció méret. Mérd meg ezt. Mérd meg ezt. Hány pip? 242. 222. Na hát akkor egy 180-at azért adjál neki. Ja, maximum majd rézzárunk, hogyha úgy látjuk, hogy nem jó. Húzd el jobbra ezt Szóval az a kérdés, hogy csinált egy ilyet, hogy rákötünk-e még egyet? aha, Rá lehet. de mire? Hát ahol látsz egy jó beszállót. A kanóc, ami lelógott most a legutolsó gyertyában. Mm, Hmm. Bár az bejelentéses kanóc. na igen, az bejelentéses. Azokat nem nagyon szoktam. Nem, hát megjött az USA. Volt bejelentés. Hát én erre most nem látok olyat, amit bekötök. Hát akkor let's go. És akkor itt ugye az van, hogy ezt még csak megpöcköltelem zárt fölé. Hát de tudjuk, hogy mekkora egy szakasz, tehát megpöckölte. Az egy vík, az egy gyenge csúcs, azt támadja. Hát ezt át is kell, hogy És időközben vannak lehetőségeink még rákötni? hát persze, voltak jó beszállók közben. Én alig A látok muti. ilyenből, Muti. de van. Hát a sweepek, meg a gap-es sweepek, azok általában jó beszállók. Tehát, hogy például erre a gyertyára kötöttél volna, itt megcsinálta ugye a következő gyertyai Momentum gyertya, ami drámaian fölé zárt, és ez vissza is jött, bele is vett a blokkot. De mert így utólag csalásból. Aha, hát jó. Most már lassan gondolkozhatsz egy részzáráson, mert ott állj meg, mert elkezd laposodni a görbe. Elkezdett itt az ívet. Menjünk még egyet. Én itt biztos, hogy zárnék tőlem, addig mentek, ameddig akartok, de mikor így elkezd tüskésedni, és elkezd az ív laposodni, én itt Hát bezár. a felét lezárjuk. Akkor az 27. Ugye? Hát, de várj. Én itt ennél a zöldgyertyánál bezártam volna. Akkor ez 11. Ez megint. Nem, a tetején, amikor mondtam, hogy állj meg, és rányomtál még egyet, a Hát zöldgyertyán. igen, de én arra már rányomtam, szóval én csak itt tudom bezárni. Jó, akkor soha nem zárunk be egy völgybe, akkor nyomjál még egyet, ne egy korrekcióval ilyen zárjunk már egy longot. Még, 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 még.
Még egyet. Ott van egy csomó likviditás, majd hogyha fölé szúrt. Ja, úgy jó, az a cél. Húzd el jobbra. Jó. Látjuk így is. Jó, én bezártam, én ott kiszálltam. Nagyon jó. Ott. Húsz szét itt oldalt. Húsz szét a képet, és akkor látod az ert. Húsz, a vonal az Ha. 26 Függőleges. mindegy, 26 erre az már nem rossz. Lehet, hogy még mehetne, de amikor már így elkezd az ív kialakulni, ott már be kell zárni. Jó. Ott már Sőt, van 38. Na jó. Jó, és akkor azt mondtuk, hogy elkezdett egy laposodni az ív, tök jó. Akkor számítunk megint valami korrekcióra. hát én számítok mindenki. Jó. Tehát itt már nem is keresnél még beszállót? Hát én nem nagyon. Longra már nem. Már most ez hanyadik. Sokadik. Ja. Meg már most nem dinamikus. Már most Mhm. elvesztette. Itt még megvolt a dinamika, és ez már most a baszakodós fázis. Most, hogy fölé ment, erre valamit keresni? Vagy Én már longra nem keresnék. Ez már a baszakodós. Nézd, én már itt a építő félek. Én már itt nem merek longot kötni. Hát kicsiket lehet alacsonyabb idősíteni. Ez már nekem nem. Én már ott inkább sortot. Egy nagyon picit rá tudsz közelíteni, hogy láss csak egy gyertyát. Jó, így jó. Na, ott most kezdődik egy jó korrekciós szakasz. Ez például érdekes, tehát. No, Gondolkodom. magasabb idősíkon keressük a jelet, tehát egy órás az maradhat, azon ne válts. Csak hogyha látunk beszállót, akkor kell sávot finomítani. Mindenki azt akarja kötni. Ezt engedd el. De ez ilyen egyszerűen. Hm? Hát, ja. Jégfejű. Így, ez bejelentés volt, az biztos. Na, Ott vagyunk. Nem menj tovább. Itt egy szép. Ez a miénk. Ez a miénk. Erre be lehet szállni. Sőt. De várj csak. Itt van alatt a FVG.
Hát, nem tudom. Nem vett ki elég likviditást. Nem lesz jó, ne kösd be. Vagyis hát berajzolhatod, hogyha benne marad a blokkba, akkor lehet ott keresni beszállót, de szerintem, itt is van FPG, amit nem vett ki. Itt is van. Ne erőltesd szerintem. Ha már igen, akkor sokkal inkább ezt. Az viszont egy szép jel. Na, úgy. Sokat nem veszítesz, maximum nem vesz be. Én most erre kíváncsi vagyok. Pedig naposban. Na, van még helye felfelé. Nekem mennem kell, sziasztok, köszi. Hello. Hello. Ja. Jó. Semmi is, majd délbe érünk. Jó. Szóval, hogy e fölött is van még gap. És igazából naposban nem tudunk indokot mondani, hogy miért lezárja mondjuk e fölé. Ja. Várjál. Itt egy új beszállód. Állj. Maximum elbuksz 1%-ot. De ezt mindenképpen kell. Ha ez alá lemegy, akkor kivesszük, mert akkor hamis csok lesz, akkor azt nem kötjük be. Hogyha tovább megy lefelé és kiszúrja ezt az aljat, akkor nem szabad bekötni. Na, még jó is lehet. Engedd el, nem leszünk jók. De hogyha már ennyit korrekcióztunk, akkor keresettünk valahol beszállót. Hát értem, csak most csinált egy likviditás kivételt lefelé, tehát most csinálnia kell felfelé. Tehát ez fölé, a csúcs fölé kell jönni. És majd ott kereshetsz akkor beszállót. És addig megkeresetek longra beszállót. Nyilván, hogyha életszerűen menne a dolog, és kereskednénk valójában, akkor lemennénk 1 percre, néznénk a gyertyákat, és keresnénk kisebb beszállókat longra. De most az a lényeg, hogy azt tanuljuk meg, hogy maga a stratégia, meg maga az elv hogy működik. És maga az elv úgy működik, hogy kibaszta a Sortos. sortot, kibaszta a völgyeket, az aljakat, úgyhogy most ki fogja baszni a csúcsokat is. És majd, amikor megcsinálta, akkor lehet újra keresni beszállót sortra. Mert most hiába teszel akárhova ordert, a sortos likviditás kivétel után mindig longos jön egy emelkedő trendbe. Mert erre mindenki beszállt sortra valahol itt az előző csúcs környékén. Ezért nyilván fölé fog szúrni a bank, hogy kivegye azt a likviditást. Ott vagy. Jó. Most kell keresni beszállót. És akkor hogyan keresünk beszállót? Semmi, még nincs gap. Hát keresünk egy sávot, ahova visszajöhet. Ami eleget tesz minden kritériumunknak. Még nincs semmi. Semmi. Szedegetik. Akkor milyen kritériumunk vannak? Hát legyen FPG, legyen likviditás kivétel. Ne hagyjon maga után épített likviditást. Na, ez például már ígéretes. Ott van a likviditás kivétel, keresünk FPG-t. Megkeressük az első gyertyapárt, ami Van FVG,
És van egy csomó FCG. De shortra keresünk. Menjünk tovább. Ezt kivette, ott nincs. Na, még. Meg vagyunk. Itt. Ő az. Állj meg. Őt kerestük. Akkor őt már orderezhetem? Hát még, ja, várd már meg, még ez nem zárt be. Még ezt a gyertyát várjuk meg. Még egyet nyomjál rá. Most már orderezheted. És akkor a stop itt fönt vagy. Dehogy is. Itt a tető. Na. És akkor hol tegyük a TP-t? Hát hol volt? Itt volt likviditás kivétel. És itt volt FPG eddig. Ez nagyobb időség korrekciója. Hát akkor let's go. Nem vedd bele, rohadjon meg. Hát Picit menjünk már rá, jobban zoomolj már rá, nem látok semmit. Legalább egy kattintást, hogy nagyobbnak. Úgy. Na, menjünk. itt van. Na, Itt volt Bamatyúton. Shift felével megszalad. Hát ő nem. Erről Nem baj. kivoltunk. nem baj, jó lesz igaz. Valamire. De akkor most már keresítünk logra. Hol keresni? Hát folyamatosan töri meg az aljakat lefelé. Dehogy is. Sőt, ha ezt nézed, ezt az emelkedést, akkor ez a völgy lesz a víg, amit támad. Tehát a célárad mostantól ez. Ide várod. Hát ide mindenképp visszajön, hát itt nem vette ki ezeket a likviditásokat, itt semmit nem vett ki. Nem tudom elképzelni, hogy ne jöjjön vissza. És a zöldnek az alját, azt húzd le nyugodtan ide. Akkor ne tegyen feljebb az oldalt. Ne. Hát azt miért? Azt kiszámoltuk, megnéztük, ott van, jó helyen van. Amikor így elhúzod, akkor a síkba is elmozog, csak mondom. Tehát nem szoktuk így elhúzgálni, ott hagyjuk annál a gyertyánál, ahova beállítottuk, és a jobb oldalát húzzuk arrébb, mert ez már most valószínűleg nem ott van, ahol a gyertya. Nyomjál vissza nyilat kettőt. Hogy hívják? Úgy. Jó, és a jobb itt van rajta egy pötty, ami azért van, mert tudod nyújtani. Magához a blokkhoz nem nyúlunk soha. Mindig arra számítunk, hogy megcsinál egy csészét. Na most visszaért. És vette. Most, ha jól számoltunk, és nem néztünk el semmit, ha nincs fölötte FPG vagy likviditás, akkor mehetünk lefelé. De megnéztük alaposan, nincs fölötte semmi. Úgyhogy elvileg már nem kell visszamennie.
Ott vagyunk. Hát jó. Érted, hogy miért? Tehát nem volt fölötte semmi. Ez volt a legmagasabb pont, ahol itt volt egy csomó likviditás, itt volt FVG, ez volt az első és utolsó pont, ahová muszáj volt neki visszajönni. Nem tudott volna fentebb menni, mert itt volt egy swip. Egy swipet nem kell kiswippelni. Tehát ez egy elég biztos kötés, mert itt nincs alternatíva, nincs más. Megközelítette, harmadjára belement. Szóval, hogy volt egy csomó Ezek, likviditás, ezt a kanócokból látjuk. És hát persze, hát hogy itt nem ez volt kivette kivéve semmi. ezt. Nem volt. de ez már nem számít likviditásnak itt, Mire gondolsz? amit bekarikáztam. Ez- Hát ez Ez már- kivette. Ő. Ez. Azért kötöttük erre. Itt volt itt volt a magasabb idősíknak a swipje. Ez, ha megnézed magasabb idősíkon, ez csak egy kalóc, ami kiveszi ezt a csúcsot. És mi erre a kanócra kötöttünk. Erre. Ez így, ez egy nagy kanóc. És ez az 1 órás, ez annak a magasabb idősíknak az alacsonyabb idősíkja, és azon kerestük meg azokat a jeleket, amik indokolják, hogy ez egy jó beszálló. Ugye önmagában ez a gyertya, ő nem lehetett jó Ezt beszálló. néztük. Tehát, hogy itt volt egy korábbi csúcs, amit ez vett ki. Így van. Ő önmagában nem lehetett jó beszálló, mert nincs FPG alatt. És ilyenkor addig megyünk, ahogy Sanyi is tanítja, amíg nem találsz egy olyan gyertyát, ami megfelel minden kritériumnak. Tehát likviditást vesz ki, FVG van alatta. Ez a gyertya, amire ráhúztuk az OB-t, ez kiveszi az előtte lévő likviditást. Hagy maga alatt FVG-t, tökéletes beszálló volt, és fölötte nincs más, ami ezt a kritériumot tudja. Tehát ott van a nagy piros, ami ennek ugye nem tesz eleget. A többiek azok mind lentebb vannak, nem vesznek ki likviditást, ő az első, aki likviditást vesz ki. És ő az első, aki alatt FPG. Nincs más, csak ez. Csak ide tudott visszajönni. Jó, csak mert azt nem értettem, hogy ott előtte közvetlenül van még 2 gyertya, és hogy azok nem számítanak, akkor mégis azt már kiszippelte. Aha. Jó, köszi. Ugyanúgy, mint ahogy itt ő volt a weak, és azt vártuk, hogy ezt támadja. De mivel számítottunk egy sortra, mivel folyamatosan csinálta a csokkokat alacsonyabb idősíkon is lefelé, ezért azt mondtuk, hogy ez a csúcs, ez most meg fogja tartani. Tehát ez a csúcs, ez most már nem weak lesz, hanem strong. Ezek alapján, hogy itt még csinált egy aljat, itt csinált egy magasabb aljat, itt már egy alacsonyabb aljat, meg egy alacsonyabb csúcsot. Megint alacsonyabb aljat, megint alacsonyabb csúcsot, megint alacsonyabb aljat. Tehát azért ebből már gondolhattad, hogy elindult lefelé, de azt is tudjuk, hogy ezt a csúcsot, ezt mindenképpen megpróbálja támadni. És támadta is. És ez a csúcs, ez strong lett, és ha ez strong lett, akkor tudjuk, hogy ez, amit ott elhagytunk az előbb, az lesz a weak. Az alapján állítottuk be ezt a célára. Ja, csak az már nagyobb időségon, világos. Aha. Köszi. Az van, hogy ugye arról volt szó, hogy ez itt akkor weak völgy. Nem?
Igen, ezt át fogja törni. Arra számítunk, hogy át fogja törni. Aztán, ha nem, akkor csinál De még hogy egy lámot. Ha nem tudja ez, áttörni, ez akkor rip völgy, mert hogy ez itt a hát nem, mert kanóca. itt van a völgy. Itt van a völgyed. Hát Ez, ő még nem biztos, hogy vík. hát Ha itt valamelyik szintre reagál, ha valamelyik szint ez. megfogja, és visszafordul, igen, ez a völgy. Ha valamelyik megfogja, akkor továbbra is arra számítunk, hogy felfelé. Húzzál Nézzük erre egy meg. videót, hogy állunk. Menj vissza erre, így. Húzzunk már rá ide egy fibót. Jó. Lentről Úgyhogy fel, innen, jó. idáig. A 61.8 az pont egy key-levelnél van. Rakjál be ide egy vízszintes vonalat, ahol a 61.8 van. Egy sima, egyszerű vízszintes, folytonos vonalat. Pont a 61.8-hoz. Ja. Na, addig várhatjuk. És ha azt áttöri, akkor megyünk tovább shortra, ha nem, akkor vagy megy tovább longra, vagy elér egy korrekciózónába, de akkor megint újra itt van a célárunk. Ez most vagy strong lesz, vagy weak, vagy neki fut még egyszer és áttöri, vagy nem, de ha erről a vonalról visszapattan, akkor megint lehet keresni beszállót longra ide. Ha ez alá jön, akkor itt jobb oldalon kell keresni majd beszállót sortra. Ez attól, hogy áttöri a vonalat, vagy nem. Nézzük meg, mert ez lehet, hogy csak sweep, az is, igen, egy magasabb idősít. Meg a sweepje. Ha felül is csinál egy sweepet, már pedig csinált, akkor nem szopjuk be, akkor ez egy hamis csok lesz, kivette ezt a csúcsot, akkor ez alá várjuk továbbra is. Mert akkor ki kell vennie ezt a völgyet is, ugye, hogy kiszopassa a longosokat. Mert erre a longos csokra mindenki bekötötte, és ide várja, ezt használja order blokknak. És ilyenkor ezt ki szokta ütni. És azt, amivel kiüti, na az lesz, ami beszállunk. Mert mi nem azok vagyunk, akiket kiszopat ezzel. Az lehet, hogy a trade-ből kimaradunk, de no, Na most. igen. Nézzünk meg még egyet. Hát ez mókás. Még egyet. Nincs. FVG. Még egyet. Hogy FVG-t keresünk, nem? Igen. Hát akkor ez is ki lesz tapatva, ez egyáltalán. Így már most ez se jó, már most itt sincs FVG. Várjuk, hogy hol lesz. Várjál, hogy töröljem ki. Nincs. Nincs. Még lehet, hogy kiszvippeli ezt is. Aha. Nem baj. Ahogy akkor most van 61.8-nál, Akkor most már tényleg longra várjuk. kanótozott, és még akkor várunk, nem? Igen, az a kanóc az nekünk beszálló. Rá is húzhatod az UB-t. 61.8 sweep, meg volt a likviditás kivétel felfelé, megcsinálta lefelé,
itt, ezt kiütötte, ennek a pirosnak a kanócára simán ráhúzhatik a long. Hát most már egy gyertyával tovább léptem. Nem baj, hát az nem számít, még nem léptünk be, még nem aktiváltuk, most rakjuk be az ott. Nem erre akarunk beszállni, hanem hogyha ide visszaszúr. Így. Tehát most vagy kivesz minket, A határcsillagoség. és akkor 1%-ot bukunk, vagy pedig megcsináljuk a szerencsénket. Hát, Nem vett bele, bazd meg, rohadjál meg. Jó, hát ezt valószínűleg elbuktuk ezzel. Utólag soha nem veszünk be. azt mondja, hogy 165-76. Jó, nem néztem. Close. 163-19. Nem vett bele, hát akkor sötét-zöld lenne. Az világos. És akkor már nem is fog. Hát ezért kell egy pippel a beszállót mindig fent. Na most ez mindegy, ez veszett fej szerint. Na, Na, lemaradóknak. Oké. ott is volt egy szép beszálló. Ne menjünk már ilyenek mellett. Oh, Na mi? hát itt volt egy szép sweep. Most már mindegy, utólag nem kötünk. Élvezzük már ki, szépen lassan. De hogy, aha, itt volt a szép, Igen, itt volt a igen, és FPG, arra be lehetett volna szállni. és akkor itt az FPG-re húzott, vagy a gyertyára? Csak a kanócra. A sweepnek a kanócára. Erre. És akkor mehettünk volna két késsel felfelé. Amikor a következő gyertya momentum, tehát testtel fölé zár, Hát igen, éppen. az pont belevett volna, hogyha pontosan oda húzod a kanócra. Ha pont a kanócra húzod, akkor pont belevett. hogy legyünk pofátlanok. Által lesz valami piaci turbulencia. Hanem akkor nem. És itt hol van az FPG? Nem, likviditás kivétel volt. Tehát ez egy fordító gyertya magasabb idősíkon, és azon belül ez a kanóc, ez egy sweep. Az oké, És ez fölé a gyertya Berci azt fölé. mondta volna, hogy FPG is van. Ja, én azt nem figyeltem, azt nem hallottam. Azt nem én mondtam. De most például már, hogy leszúrt ide, ez lehet hidden is. Hogy te azt mondtad, hogy ez fordító gyertya volt, likviditás Ez az egész kivétel. korrekció. Ezt, ha megnézed, ez mennyi? 4 gyertya. Ha ezt megnézed 4 órásba, akkor ez egy fordító gyertya. Ott vagyunk. Látod? Itt van benne ez a piros. Aha. Ő egy fordító gyertya. És alacsony idősíkon most ezt a fordító gyertyát próbáljuk szűkíteni 1 óráson,
mivel azon kereskedünk. És ezt úgy tudod csak szűkíteni, hogy menj vissza egy órás, hogy megkeresed a likviditás kivételt. Itt volt likviditás kivétel, ennél a kanócnál. Viszont ebbe a kanócba már beleért ez is például, úgyhogy most működik még ennek a kanócnak az alja, meg ennek a kanócnak az alja. Tehát ez lehet esetleg egy hidden point. Abba még nem vett bele, de oda el lehet tenni egy ordert, mert maximum buksz 1%-ot. Hát most nagy tragédia nem történik. Na jó. Főleg, ha bele se vesz. De ha bejársz. Jó, hát ezért kiviheti. Ez még nem jelent semmit, hogy bele. Ki is viszi mindjárt. Hát azért nem. Picit hátrébb húzod itt ezt a zöldet, hogy lássam a gyertyákat, nekem most összeolvadnak a színek. Csak ott a füllel azt a zöldet húz visszább egy kicsit. Majd megnézzük utána a célára. Aha, így jó. Itt is volt egy szűk. Például. Hát, hogy itt volt a sweep. Aha, és most ez is egy korrekciós zóna, amiben most vagyunk. Ez egy szép kis korrekció. Jó, és hogy volt a sweep, ezzel tudunk mit kezdeni? Hát, Ilyenek a akár kanócára. tudhatnánk is, de itt van hagyva egy csomó likviditásunk. Itt is, és igazából ez nincs kivéve. Ez mind likviditás. És itt van egy szkóp gyertyánk. Nem lesz jó. Ezt ki fogja venni. Ezt. Bár nem biztos. Nem fogja kivenni. Mert Mert én azt mondom. akkor jó. De most ide nem merek új order tenni, mert valahol ezt muszáj kivennie, és itt nem látok viszont beszállót. Itt van ugyan egy fordító gyertya, de ez nagyon fenn van. És ugye ez alatt még itt van FPG, amit ki kéne neki venni. Tehát ez nagyon csábító ez a piros fordító gyertya, hogy bekössek rá egy ordert, de túl sok likviditás van alatta, ráadásul ennek a kanóca magasabban van, mint az előzőnek a kanóca. Tehát ez alatt is likviditás van. És ez se vette ki az előző likviditást. Hát, igen. Valaminek még itt ennek a csészének be kell zárulni. Oda még vissza kell. Most az a kérdés, hogy közben kiveszi-e a kötésünket, vagy be lehet lépni egy új kötéssel, mert az is lehet. Hogy ez egy lehet. Bezárjuk? Én nem zárnám be. Én soha nem zárom be. Most 1% van bekötve. Nem csak idegesít, hogy nem látom, hogy hova kéne neki vissza. Na most ezek ki vannak éve. Meddig jött vissza? Húzd, légy szíves ide a vonalat ennek a kanócnak az aljára, hogy lássam, mi volt ott a múlva.
Mert nekem nincs szálkeresztem nekem. Ha pont belevett volna az. Csináljunk erre a szkobra még egy blokkot. Nem emiatt, tehát ez mögé rakt, hogy ne csaljunk, az nem vett bele, de attól még lehet, hogy ez egy jellemző szint. Sőt, az alá rakt, direkt. Ide. Hát erre a szkobgyertyára. Ez az egy szkobgyertya van itt. Erre. Na. És ez nem számít, hogy alatta vagy nagyobb stoplosszal mész csak ilyenkor, hogy itt ennek a gyertyának a kanóca, meg ennek a gyertyának a kanóca, Rajzoljál, Zsuzsi, mert nem látom. Ja, most látom. ahogy úgy nagyjából egy Hát azt néztük, hogy ugye annak. ez swip volt. Tehát, hogy ez kivette ezt. És ezen a részen nincs ott hagyva likviditás. Viszont van gap. Hát van gap, de a likviditás erősebb. Aha. Tehát akkor azt mondod, hogy nem fog ezért az equal lower visszajönni. Tehát nem kell nagyobb stop loss itt. Én nem hagynék nagyobb stop loss-t. Hát most igazából ez nem azonosaj. Ugye, amikor az előbb néztük, akkor megnéztük, hogy ez lentebb van, mint ez. Azért kötöttük, Igen. ez volt ugye az OB-nk. Erre szálltunk be. Oké. Ő már itt kivett mindent, ami előtte volt, és ezután már minden magasabban van, mint ez a kanóc. Tehát ő meg kivette innen a likviditást. Oké. Köszi. Figyelj, itt azért benne van a pakliba, hogy ezt így egy gyertyával kiveszi az összes kötésed. E. Nem baj. Megpróbáltuk. Nem számít. De hogyha ráhúzom, akkor Már mire? Hát lehet, hogyha pont, ha használnád a mágnest és a szkobgyertyára ráhúztad volna, akkor még lehet, hogy jó is lenne. Én mindent mágnessel húzom. rá tudom használni. Jó, nem baj, mert kipótolom. De most már erre kíváncsi vagyok. Húzd már rá mágnessel, mert nekem ez nagyon gyanús. Nekem ez kurvára gyanús. Hát igen, ha azt mondom, ide húzom, akkor itt bele lesz. Hol? De nagy, Most oké, az ráhúztam. belevesz, de akkor még nem voltunk bekötve, ugye itt kötöttük be, engem az érdekel, hogy ő belevette. Ő van az orderünk után, nagyíts rá, nézzük meg. Azt Tekerd mondom, rá a izével. Vagy csináld azt, hogy jobbra, csak simán a billentyűzet jobbra nyíl, alébb lépteted. azt mondom, hogy ez bele lesz. Tehát, hogy azt mondom, hogy na. Ennek, Az ott jó? Az ennek a H értéke mennyi? ennek a H értéke 161,088. Jó? Oké? És Nem vedd bele? de, Akkor miért nem zöldül? Mindegy, hát húzd feljebb, mindegy. és akkor nézzük meg. Húzd fel addig, ameddig a többit.
De hát zöld, de ez csak ugye gyertyán belül volt. Tehát nekik zöld. Ja, igen. Akkor igen, Minden jogos. fasza, minden jó. Jó, Csak ezt nem pontosan tettem. Erre mondtam, hogy majd jó, kikapcsolom. kizumolhatsz, húzd fel ezt is addig, ameddig a több. Ja, nagyjából. Hova tűnt? Szóval ez csak a Peti, ez az ő jutalék. Megdolgozott érte. Hát itt most nagy kérdés nincs, azt várjuk, hogy eléri a TP-t, ha eléri boldogság, ha nem, nem. Hogyha elkezd korrekciózni, elkezd ívelni, vagy elkezd likviditást gyártani, akkor bezárni. Igazából ennyi. Én már most nem akarok ebbe több kötést hagyni. Szia Zsuzsi! Pusz mindenkinek. Hogy Hello. Na, Csak swippet. mert hogy itt kiszippelte ezt, tök Igen, jó, akkor erre azt mondjuk, hogy akkor ezt is kiszippeli, ez igen. megtörtént, ezt itt nem. És úgy be lehetett volna szállni. De én már mondom, én már nem akarok beszállni nekem De ez. hogy hol lehet volna beszállni? Arra a kanócra, igen, a Swipnek a kanócára lehetett volna blokkot húzni, és akkor már belépett volna. Hm. Jó, így megyünk tovább. Régen még vannak ilyenek, hogy is van egy szűk, tehát megyünk ki van véve. Megyünk meg tovább. Ja, hát Jó. azt már belőttük a célárat, most csak azt várjuk, hogy elérjön. Jó, meg vagyok. Padabú. Mert Peti, ez a tiéd. Király. 26-2 van. 54, meg 35, az 89. Ja. 89, és hiszem volt 38-an. Hűha, arra emlékszem, mert nem jutott fel. De ez a felvétel visszanézhető. De 100 fölött van. Hát ez maga több mint 100. Ez a 3. Azonos csúcsok vannak, itt már nem megyünk tovább. Mert ez a jelenkori csárt. Ja, akkor Jó flippek. étel. Én nem kötök EP-t, úgyhogy nekem hiába mondjuk. Jó. Gyűlölöm. Kiszámíthatatlan. Minden esetre az sokat sejtett, hogy áttörte a víg csúcsot. De hát ki vagyok én, hogy ebből következtetést mondjak. Szerintem elég késő van már, viszont tanulságosra sikeredett ez a mai este. Kösz, Peti, hogy jöttél. Igazán nincs mit, örültem.
Van még hozzáfűzni valótok? Szépen imádlak, nagyon sokat segít. Tényleg? Igen. Megjött a ajándékot Dubajból. De jó. Alig várom. Szép estét nektek, srácok, őszeket, sziasztok. Ja. Ja. Sziasztok. És a Jó, többiek, szerintem. akik itt vannak, nekik ez használ, vagy tanulnak ebből, vagy használják, amiket itt használunk? Van valaki, aki már ebből tudta a saját tudását növelni, vagy átvette ebből valamit, vagy nézi ezt a csárton, próbálkozik vele? Olyan csendben van mindig mindenki, olyan kíváncsi vagyok. Rácz Geri, Oroszi Gergő, téged nem is ismernek. Próbálkozok én mindig. Népsor. És nem megy? De, van amikor igen. Csak aztán valamikor benézem, aztán utólag derül ki, hogy mit nézek be, de próbálkozok. Szóval most itt azért volt leginkább jó, mert ugye most előző alkalmakon nem voltam, nem tudtam, hol tartotok, de most így jó volt nézni megint, meg azt is, hogy te hogy csinálod. Az a baj, hogy ez megtévesztő egy kicsit, mert amúgy ezt nem így csináljuk. Tehát itt azért a TradingView fogyatékossága miatt nem tudjuk ezt úgy csinálni, de ugye én azokat a fraktálokat bontom le, amik felépítik a magasabb idősíkot, azok a csúcsok, völgyek, amik mondjuk egy magasabb idősíknak az impulzusát felépítik. És aztán ottani egy impulzus bontom le azokra a fraktálokra, azokra a csúcsokra, völgyekre, amik azt felépítik, és úgy keresem a beszállót. Most ez így marhára nehéz, hogy nem úgy váltogatunk az idősíkok között. Tehát én azért mindig, reggel azért hiába tudom már fejből lerajzolni azt a 4 instrumentumot, amin kereskedek, mindig hetibe hagyom este. És reggel mindig ránézek hetibe. Az csak ilyen vizuális memória képként, hogy lássam, hogy áll. És akkor utána nézem meg azokat a hullámokat, amik a hetinek az impulzusát vagy a korrekcióját felépítik, úgy kapcsolok le naposra. Naposba se nagyon lesegetem, mert az én kereskedési stílusomhoz nem kell a napos. Az is csak egy ilyen vizuális, ilyen memorizálás, hogy nagyjából lássam, hogy mégis hol volt az előző csúcs, hol van a következő csúcs vagy völgy, bármi. És azonnal kapcsolok le 4 órába. És például én az 1 órát azt ki is szoktam hagyni. Én 4 órán rajzolom be azokat a sávokat, amiket most 1 órában rajzoltunk, és én 4 órából egyből 15 percre kapcsolok le. És akkor 15 percen keresem azon a sávon belül, amit kijelöltem, a beszállót, ha beér a csárt. És én csak akkor kötöm be, hogyha csinál egy entrit. Tehát megvan likviditás kivétel, vagy chain, vagy swip, vagy bármi. Tehát amíg ezt nem csinálja meg, én nem éresítem be az ordert. Akkor csak manuálisan lépsz be, ezek szerint mindig. Igen. Mert egy időben bepakolgattam az orderblokkokat, mondjuk pont itt, ahol most áll ez a chart, ide most be lehetett volna pakolni erre a longos impulzusra, hát 1, 2, 3, 4-et. És ha nem ülsz ott a gép, most attól, hogy ott van egy swip, vagy van egy chain, vagy bármi, van egy fordítógyertya, attól még nem biztos, hogy neked ott meg fog fordulni. Viszont ha nagyon kicsi idősíkon megnézed, amikor mondjuk a 4 órás swipbe, vagy a 4 órás fordítógyertyában benne van az árfolyam, és ott csinál neked likviditás kivételt felfelé, lefelé, tehát megcsinálja a dupla V-t gyakorlatilag, akkor húzod be az order blokkot azon az 1 perces vagy 5 perces csárton, és azt élesíted be. Tényleg a legtöbbször 3 és 5 pip körül van a stop loss. Ez komoly. És ha belép, ha nem. Még mindig jobb, mint hogyha egymás után 4-5-6 előre beszerkesztett order blokkodat kiviszi. Oké, hogy az 4-5-6% a számládból, de hogyha ez így sokáig ismétlődik, akkor egy idő után nem lesz számla. Én is ezt gyakorlom most, hogy volt idő, mikor csinálgattam orderblokkokat, berakosgattam, megnéztem, mi lesz vele. Most meg
mindig csak arra megyek inkább, hogy behúzom, megnézem, hogy akkor legyen ott valami konfirmáció, és akkor utána manuálisan. Szerintem ez a jó megoldás. 4 órás vagy 1 órás. Én nem is hívom azt order blokknak, én polynak hívom. Érdeklődésre érdemes hely. Behúzom a négyzetet, és én például gyűlölöm ezeket a négyzeteket, amiket Berci használ, mert kitakarnak egy csomó mindent. A kanócot feltétlenül. Tehát nekem minden polyom, minden blokkom, mindenem úgy van beállítva, hogy nincs keret. Teljesen kivettem a keretet, és csak egy halvány háttérszínt adtam neki. Mert nagyon sokszor megszopattam magam azzal, hogy valahova behúztam, átkattintottam egy másik idősíkra, közben elfelejtettem, mert mást is csináltam, visszamentem, és magának a blokknak a keretére hittem azt, hogy kanóc. Én már nem használok keretes dolgokat egyáltalán a csárton. Minden jelölésemről le lett véve a keret. Na mindegy, tehát berajzolom 4 óráson, és csak akkor berakok riasztókat, és én csak akkor foglalkozom a csárttal, amikor ebbe a sávba beleért, és ebben mozog. Nyilván, hogyha így átmegy rajta gondolkodás nélkül, az jó, mert akkor bekötve nem voltam, sokat foglalkozni nem kell vele, akkor elment és kész, nem buktam egy fillért se. De amikor benne van, és elkezd alakzatot csinálni, mikor csinál egy entrit, egy beszálló alakzatot, akkor viszont tényleg ott kell ülni, és manuálisan kell bekötni. És ezt a napközben meló mellett, meg ilyenek mellett hogy tudod érvényesíteni, vagy mennyit Hát nagyon tudsz teljes? nehezen. Úgyhogy én vállalkozó vagyok, és nem minden nap van melóm. Ma például nagyon hamar hazaértem, írtam a barátaimnak, hogy itthon vagyok, és akkor Levi rögtön írt, hogy ő most jött ki sziasztázni a teraszra, és akkor azonnal pattintott egy zoomot, megnyitottuk a csártot, és akkor volt egy kis arany, egy kis EURUSD, egy kis AUDUSD. Így. És ha dolgozol mellette, mennyire tudod nézni? Mert nekem Semmennyire. Én már megfogadtam, hogy munka közben nem kötök. Nézem, figyelem, de nem. Ha benne van egy polyba, akkor sem foglalkozok vele. Maximum konstatálom, hogy hát ezt kivitte, vagy hát ez jó lett volna. Ennyi. akkor Nem levonod a következtetés, mi? Aha. Én már buktam sokat telefonos kötéssel. Nekem is az a baj, igen, hogy ugye én sem tudok folytani, sőt, nagyon keveset tudok gép előtt ülni, leginkább ilyen 4-től 5-től, és napközben meg csak telefonon nézni. És abból sok következtetés nem szűrök le. Hát nehéz. Nehéz. Igen. Mondjuk ezért jó, hogyha van TradingView-n demószámlád. Ez a paper trading? Aha, mert azt vissza tudod. Én most kísérleti jelleggel, most van egy új stratégiám, egy tök új stratégiám, ami egy kicsit eltér ezektől a blokkoktól, mindegy, egy ilyen lánc, egy kötés lánc, és leveszed a megosztást, Berci? Nekem most van egy, várjál, hol tudom én ezt megosztani? Nekem nem működik itt a megosztás. Mire kell kattintanom? Pedig te vagy a host. Akkor lehet, hogy ezért. Hol van share? Nem hozza fel az. Ja, mert össze van annyira húzva a Zoom-nak az ablaka, hogy nincs ott a... Aha, meg vagyok. Látni? Látjuk, Igen. aha. Na, szóval itt a paper trading, és én erre a stratégiára nyitottam egy 100 000-es számlát, hogy kipróbáljam, hogy hol tartunk, hol, nem is tudom, és most tart ez a számla $289,000. És Ez mennyi egy idő ilyen- volt? Februárban vagy januárban nyitottam. Ja. Tehát ez egy 300%, de ezzel nagyon keveset tudok foglalkozni. Ezzel nagyon kevés időt töltök. És azért ebben vannak vesztők, de látod, hogy a vesztők, amiket kiszed, azok jóval kisebbek, mint a nyerők.
Itt azért a nyerők azok mindig vastagabbak, mint a vesztők. Mindegy, hát az a lényeg, hogy összességében a $100,000 lett majdnem $300,000. És ezeket mindig visszanézem. Tehát mikor valami elmegy, akkor én ezt mindig visszakeresem, és mindig átnézem, hogy mit nem vettem észre, vagy mit csináltam rosszul. Most én rá vagyok kattanva nagyon a bitcoinra, most borzasztóan kriptózok, és a bitcoin őrült pénzeket hoz éles számlán is, meg demószámlán is. Volt itt nekem olyan kis kötésem, mindenki longolta, és mondta, hogy nem létezik. Hát az meg olyan likviditást hagyott hátra, hogy nem létezik, hogy ne menjen vissza. És pont volt egy ilyen közös elemzésünk Pesten, ugye a baráti körre, és amikor beültünk kajálni, mondtam, hogy bazd meg, kötök egy sortot. Mindenki azt mondta, hogy hülye vagy, most bitcoinra, sortot. És nézd meg, lett egy 54 ezres profil belőle. Úgyhogy, ja, most tesztelem ezt a stratégiát, és egyelőre nekem ez tetszik. Majd meglátjuk. Sokat kell még rajta pontosítani. Ezeket a vesztőket jó lenne kihagyni. De az ilyen nyerők meg szépek. Peti, és mi ez a 4 instrumentum, amit használsz? Itt vannak oldalt a kiemeltek, ez a Dow Jones, Nasdaq, ezeket szoktam nézni, és ezekből négyen kötök. Dow Jones, Nasdaq, AUD-USD, EUR, GBP, EUR, NZD, EUR, USD, GBP, USD, meg arany. És amiből én ezen kötök, az az arany, az Euro USD, az Euro NZD, meg az AUD USD. Nézem a többit is, az indexeket mindig nézem, a Dow Jones, meg a Nasdaqot, de nem kötök rajta. Hát meg a bitcoin, az alap. Tehát a bitcoinon kötök a paper tradingen is, azt kötöm az éles számlámon is, azt kötöm mindenen a bitcoint, mert a bitcoin az borzasztó kiszámítható. Tehát ennyire kiszámítható még soha nem volt most. Ezért most, ha kereskedsz rajta, és megnézed, ugye úgy csinálja a szinteket, ahogy a nagykönyvben megvan. Nézzük, itt volt egy keylevelem, itt nézd meg, hova jött fel. Pont oda. Itt volt a következő, itt volt a beszálló, ez gyönyörűen lejött, beszállt, felment. Itt volt egy következő beszálló, bejött, még egyszer megtréfált, megszopatott, ez volt ugye ez a nagy kötésem, gyönyörűen belevett, és gyakorlatilag bejött az alsó keylevel. Olyan szépen ebben a tendencia hálóban annyira tökéletesen mozog, hogy gyakorlatilag felle, végig le lehet kereskedni az összes mozgását. Teljesen kiszámítható most. Ilyenkor nagyon szeretem a bitcoin. Eszméletlen vagy. Nem mindig jó, tehát ebbe a korrekciós szarakodásba, ami tartott egy fél évig, egyszerűen nem lehetett egy jó beszállót találni benne. De amikor elindul, hát te tudod, Ati, amikor elindul, akkor viszont nagyon jó rajta kereskedni. Ja, ezen én is profitálok, de a telefonos kötésekről nekem is le kéne szoknom. Tegnap volt egy aranybuktám, amikor észrevettem már, hogy nagyon bukó vagyok. És így egy másfél órára reagáltam, hogy akkor ezt most így el kéne engedni. Az kemény. Ja, mindegy. Kriptó visszajön. De milyen arra is, amikor mondtad, hogy 4 darabon kötsz, és utána felsoroltál nagyjából 22-t. Egyébként, ezen is, meg azon amúgy. Nem, én végigpörgetem, és hogyha valami tök állat beszálló van, ami brutális, mint tegnap volt a GBP JP, én soha nem JP-zek, de hát bazd meg ezt a tegnapit, hát figyelj, ezt az 5 éves fiam, ha megnyitotta volna a csátot, ő is beköti. Nézd már meg, hogy mi volt itt. Hát ezt nem lehet nem bekötni. Annyira brutális el volt, hogy nézd meg, megcsinálta a likviditás kivételt felfelé, megcsinálta lefelé, itt berajzoltam a kulcsszinteket,
Ezt akkor megmutatom, ha már itt vagy. Na, kíváncsi. Vagyunk. Lemész. 1 percesbe. Itt hagyott ugye egy rakás likviditást, látod? Itt is likviditás, itt is likviditás. Megcsinálja a sweepet gyönyörűen. Fölé megy. Megcsinálta ugye most a likviditás kivételt. Itt a csokk alatt lefelé. Megcsinálta felfelé. Elindul le. Keresed az első lehetséges orderblokkot. Itt is van. Visszajön a sávba. Itt volt az első beszállód, és abba bele is vett. Itt. Meg is vagy gyakorlatilag. Belevettél. És innentől kezdve ő már semmi más nem csinál, csak megy lefelé. Mint az állat. És ugye eddig tartottam a kötést. Ez volt a week. Azt gondoltam, hogy ezt át fogja törni, de nem tudom mennyivel. Hol vannak a vonalak? Tehát nekem ez volt a céláram. Milyen pont És ez volt az orderblokkot? gyakorlatilag látszik, hogy ez meg is fogta ez a szint. És ez hozta ezt a 15 000-es profitot, ami itt volt a tetején. Ezt a 14.350. Tehát ezt nem lehetett. Mikor látod, hogy csinál 2 ilyen csúcsot, hát ez volt a sweep felfelé, ez volt a sweep lefelé, visszajött, és ez, ahogy tanítják, ahogy a nagykönyvben megvan. Jó, hát én balfasz vagyok, tehát én mindig a weeknél bezárom. De amúgy ez egy szép kötés. Na, szóval, hogyha megnyitod a chartot, és ugye ezt látod, így. Én nem mondd hogy nem érzel kísértést, hogy hát ezt be kéne kötni. Nem? Hát de. Egyébként én le se szarom a GBP-t. Csak ugye én innen elindulok, ugye ezeket alapból nézem mindig. A BTC-vel kezdem, mert akkor még pihent az agyam, és én egyébként így nézem. Most ezt ti nem látjátok ezen a kis képernyőn, de nekem 55 szoros a monitor, egy nagy íves monitoron. Nekem ez így hibátlan. Így kezdem a napot. És akkor ezt a 6 idősíkot, most ugye ez el van már állítgatva, mert itt nézegettük, de ez itt egy 1 perces, normál esetben. Ez egy 5 perces, ez egy 15 perces, ez egy 4 órás, ez egy napos, és most azért váltottam 6-os felbontásra az 5-ösről, mert itt most már nézem a hetit. És akkor ezt ugye én kirakom nagyba a nagy monitorra, és gyorsan így a szemem végig szalad rajta. Most oké, így megosztott képernyőn valószínűleg nem olyan látványos. És akkor megfogom a kurzor billentyűket, a lefelé nyilat, és akkor csak így megyek lefelé. Itt az ADA, én ezt szeretem, meg ebben nekem van pénzem, úgyhogy ezt szoktam nézni. És akkor megyek le. És csak így rákattintok. Oda az egyik kedvencem volt régen. Én most is szeretem. Abból vettem az első autómat, ugye. Az király.
Na, szóval így ballagok lefelé a kurzor billentyűkkel, és akkor nézem. Ugye itt az AUCHF például soha nem kereskedek, de itt volt egy kurva jó beszálló, itt ő, és ebbe például belevettem kíváncsiságban, mert felhívott egy nagyon kedves barátnőm, hogy ő itt besortolta. Nézzem már meg, hogy bezárja-e. Nem bezárni kéne, hanem ezt itt meg se kellett volna nyitni. Na mindegy. Viszont láttam, hogy ez itt kurva jó helyen van, és ide beraktam egy orderblokkot, egy egész kis kötést, ugye erre a szkobra, ezt finomítottam le, és gyakorlatilag itt bele is vett. És elég sokáig benne voltam most. Mikor zártam le? Hétfőn zártam. Na mindegy. Szóval amikor egy ilyen alkalom adódik, akkor abban nyilván, mikor így valami nagyon szemet szúr, mikor látványos, mint például ez most, mi ez? Audi EP, nem, én már nem EP-zek. Szóval ilyenkor azért belevesz az ember. De igazából én ezeket figyelem. Ez az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hozzájön még a Dixie meg a Bitcoin, és ebből 4-en kötök. Márhogy napi szinten. Meg néha a többin, de az tényleg ritka. Az tényleg csak akkor, hogyha összetéveszthetetlen jel van. Tehát egy ilyen, mit tudom én, mi ez? Egy Audi EP-n nem kezdek el beszállót keresgélni, meg elemezgetni, meg a szinteket, de látod, nincs is berajzolva semmi. Hát azért itt megnézed nekem a órásat, 4 órásat, akár. Nekem itt nincs szinten berajzolva, ugye ez egy script, ami ezeket a vonalakat behúzza, ezt a kéket, ezt nem én húzom. Ha meg megnézed mondjuk a Bitcoint, azért itt vannak a saját vonalai. Ezt mindjárt kikapcsolom. Vagy megnézed egy EURUSD-t, ezen nekem itt vannak a napi szintek, 4 órás szintek, heti szint, itt vannak a jellemző, a key levelek, itt volt egy breaker, itt a következő, ebben ugye benne is voltam, itt a másik. Tehát ez tele van. Tehát ezen látni, hogy ez a chart, ez használva van. Itt vannak a múltból is a vonalaim, ugye én más színnel mindig ide felírom, hogy melyik vonal éppen micsoda. És ezeket egy ilyen kadjépén egy kurva vonalam nincs, nem foglalkozok vele. De ha látok valami brutál jó beszállót, mint én pont egy trendváltásnál kiszúrok valamit, mondjuk itt van egy jó kis dupla csúcs, és ezt a dupla csúcsot így pont elkapom, vagy itt van egy dupla csúcs, ami ráadásul swip volt. Most ha ezt a swipet meg tudom fogni, ha pont akkor ülök a gép előtt, mikor ezt a swipet elcsípem, akkor erre valószínűleg beszállok. Mert itt a swip után volt egy momentum gyertya, aminek a teste bőven alázárt ennek a gyertyának. Tehát mondjuk, hogyha ezt itt bekötöttem volna, akkor ugye ő már bele is vett, és azóta azért ment jócskán lefelé. Ilyenek miatt nézem végig a csártot, de nem keresek benne beszállót. Ha jön, ha nem. Az EURUSD, NAUDUSD, Neurenz, ezeken viszont keresem a beszállót, és ezt minden nap megnézem, ha nem kötök, demón sem, akkor is lejövök az irodába, és ezeket megnézem, hogy memorizáljam, hogy tudjam, hogy tegnap hol tartott. Ezt a négyet, ezt 4 idősíkon szerintem bármikor le tudnám rajzolni, mondjuk így az elmúlt pár het. Többet nem, de ezt a 4-et, ezt azért igen, azt gondolom, hogy le tudnám. Na hát ennyi.